Hoppácska, jó napot kívánok, sziasztok srácok! Újra itt. Hogy? Miért? Mi történt? Ezeket a kérdéseket tehetitek fel. És ezek lehetnek azok a kérdések, amik cikáznak a fejetekbe. Hát a válasz az nagyon egyszerű. Azért, mert nem fejeztük be ezt a sztorit még mindig. A reggeli streambe, ugye? Úgyhogy nézzük is. Én úgy nézem, hogy kép az van, hang az van. A kérdés az mindig ugyanaz marad, hogy vajon jó-e az a hang, ami van. Jesus Christ, azt hittem, hogy ezt én csináltam. Na jó. Oké. Itt ugye tudunk tovább jönni. Van itt valami fura hely, amit valójában találtunk. Itt megöltük a gitjenkiket, hogyha valaki nem volt itt a streamen, annak elmondom. A VOD az már úton van YouTube-ra, még nincs kint, de úton van. Úgyhogy ha minden igaz, akkor estére ki is kerül a reggeli streamnek a VOD-ja. Na most ugye azt mondta nekünk itt Vlakit, hogy menjünk be az erekjébe, a titokzatos leletbe, és hát azt szeretné, hogy bántsuk az álomlátogatót, de hogy nagyon. Konkrétan, hogy öljük meg. Ugye én mondtam, hogy biztos, hogy nem. Bármi is lesz a következmény, én itt megöltem az összes gitjenkit, aki itt bent volt. Nem. Az álomlátogatót nem bántjuk, azt a karaktert mi kreáltuk. Én bízok benne és hiszek neki. Úgyhogy most azt fogjuk csinálni. Átadjuk a főkönyvet annak, akié volt, és megbüntettük. Ja, aki volt, aha. He who remains, vagy he who was. Na mindegy. Sose tudjuk meg. Most az fog következni, hogy hát bemegyünk a leletbe. Lép be az asztrál prizmában, igen. Aha. Talán előtte el kellene menni még. Aha, nem tudunk táborozni. Az mondjuk nagy gond. Jó, mindegy, bemegyünk a leletbe. What? Azt mondta, hogy ne csináljuk. Húha. Belépünk. Nem akarom őt megölni. Nem akarom őt megölni, és nem is fogjuk. Nem teheti azt a játék, hogy ha mi nem akarjuk, akkor ő megteszi. Ez. Kezdek ráfeszülni amúgy a sztorira. Bent vagyunk. Ó, de itt már voltunk bent. Emlékeztek, amikor jött az álomlátogató a táborba, és megmutatta nekünk ezt a helyet? Szóval ő amúgy idehozott be minket a leletbe. Ugye? The concentration of psionic force is small but unmistakable. This must be a pocket of the astral plane. Pontosan. Ezt mondom én is, csak picit máshogy. No dangerous things often are. Ez igaz, Shadowheart, ezt jól tudod. Ő is egy veszélyes dolog. Na. Keresd meg a lényt az asztrál prizmában. Beléptünk az asztrál prizmában, most már csak azt kell kiderítenünk, hogy ki van ott.
De hát a álomlátogató, nem? Hiszen mondta nekünk végig, hogy belépjünk be. Meg ilyesmik. Amit konkrétan Gérlel így vissza is alakulok. Na és most itt mi? Tudunk akkor átugrani? Nem. Miért tudunk ekkor átugrani? Konkrétan a űrbe vagyunk? Asztrál sík. Aha, mehet. Hoppá. És a többiek jönnek azok is. Jó, király. Király, nagyon jó. Ide kellene, intő barlang, ide kellene bejönnünk. Nyilván először körbelesünk. What's the story? Nice. Open up. Már vannak halott gitjenkik. Szóval ők már próbálkoztak ide bejönni. Isteni csoncilánk, azok olyan mik? És miért nem tudjuk felvenni, de fel tudjuk venni. Aha. Mi? Mehet. Körülnézünk itt is, hát hogyha... Mert itt bárhova amúgy, lehet, hogy oda is, hát oda azért nem. Oda azért nem, na jó. Ez Gélnél van mind, ugye? De mi ez a hang? Ez a játékban, ez a robbanó hang? Egy sárkányt ábrázolnak, amely két ember fölött szárnyal, az egyik magasan áll, a másik térdel. Körülöttük egy kör van rajzolva. Mögötte egy bolyhos farok húzódik, és üstökösen lovagolnak. Hoppácska, ez a valódi királynak lesz a cucca. Jesus Christ. Marching. Nagyon sok gitjenki van itt. Jégfal, Jesus Christ, micsoda? Láttátok a sebzését? Bocsánat, láttátok a sebzését? Hol van? Hatos szintű varázslathely fog hozzá kelleni. És 20-tól 120. Jesus Christ. I'd love to, thanks. Oké. Okay. Isteni csoncilánk, ezek jó cuccok. Hogy két tárgy hozzáadva Kárlá leltárjához. Még mindig nem szántunk rá időt, hogy átnézzük ezeket. De majd csinálunk neki időt. Egész nap úgy be van állva a nyakam, basszus. Vagy elaludtam, vagy nem tudom. Szövetmoha. Na menjünk be. Nem akarom őt bántani semmiképp. So you came. Mondom, hogy ő az. Disappointing. Come, we will talk in private. Just the two of us.
I may have made a mistake trusting you. Nem. I told you to stay away from the Githyanki. But you Távol just maradtam couldn't help tőlük, yourself. megöltem mindet, nyugi. Could you? Dehogy öllek, meg ne viccelődj. You've come here to murder me. Nem. Meg lehetne ölni amúgy. Nem azért jöttem, hogy megöljek, csak beszélgetni akarok. What do you want to know? Miért akarja valakit a halálodat? Blackith wants me dead because I know her secret. It is a secret so great that if her people ever found out, that would be the end of her rule, the end of her. That same secret is how I've been protecting you from the Absolute. I can hear your thoughts. You think I'm lying. Blackith warned you that I would try to deceive you. But consider this. What reason have I to deceive you? I want the same thing as you. Freedom. I'm on your side. I have been since the very beginning. Én hiszek neki amúgy. Hűha. Lakit legyen átkozott, a holtan akar látni, megölheti magát. It seems I was right to put my faith in you after all. Thank you. Ó, Blackith will be furious. To make no mention of your Githyanki az a nézése companion. elég fura volt. The Lich Queen fears nothing more than the loss of her empire. The knowledge I have of her deception. De Vlakit will bring alapból that pszichonak about. nézett ki, nem? Még égtek a szemei, meg ilyenek. A Lich királynő semmitől sem fél jobban, mint birodalom elvesztésétől. Az a tudás, amit a csalásáról szereztem, ezt fogja elérni. Vlakit egy istennő, mit tudhatsz, amivel megdönthetnéd a birodalmát? Blackith is lying to the Githyanki. They believe she knows how their beloved mother Gith defeated the Mind Flayer Empire. But she does not. If the Illithids would ever rise to power again, she would be incapable of stopping them. And if her people found out about her impotence, there would be mutiny, revolution, the end of her rule. But that very power, the power to resist Illithid control, which Blackith only pretends to know, is how I've been protecting you. I suppose she hoped to extract it from my corpse. Since you spared me that fate, she will come for you. Vlakit, én értem. Várjuk őt sok szeretettel. Én úgy érzem. Hadd próbáljam meg. Megvédem a szövetségeseimet. Ez probléma. Ez probléma, ez gond. A logical question. But you're not ready for the answer. I have delayed long enough. The next attack is overdue, and I can't risk you being caught in the middle of it. I need you out there, searching for the Absolute. You were on the right path, to Moonrise Towers. Return to it. I hope you are ready to face Blackith's wrath. The entire Kresh stands ready to kill you in her name. Good luck. Az gond. Az elég nagy gond. Szóval az egész Crash most meg akar minket ölni. Közben itt valami történik. Mindjárt elmondom, hogy mi történt. Gyertek ide kijebb egy picit. Az történt, hogy kapni fogjuk nagyon. We can talk later. Hát,
Mi? Hisz ő kérdezte, hogy visszajöttél, mi történt oda bent, és nem akar beszélni. Jó, nyugalom. Ez mi? Hasadék. Úristen, ez valami nagy koponya. Itt a keze, van rajta valami nagy gyűrű. Karkötő, Jesus Christ, ez egy egész test, amúgy csak mondom. Itt fekszik, itt a tüdőcsontja neki, a bordái. A másik keze. Wow. És a feje, a agyába van valami. Valami nem világ, én úgy látom. Wow. Jó, menjünk ki. Az a baj, hogy most kimegyünk, és akkor meghalunk. Nem tudtunk pihenni, nem engedett a játék. Now leave before the others come for us. Mennyi minden történt? Mi volt ez? Ez hogy került át hozzánk? To Danny. Átjött hozzánk a lelet. Such a curious artifact. So small and seemingly harmless, and yet it contains so much. Wow. Nos, most azt mondja a játék. Megvan ez a Githyenki harcos. Nem teljesítettük Lakit parancsait, és provokáltuk a Githyenki Crest. Lezelnek tudnia kell, mi történt. Ugye elloptuk a Githyenki tojást is, ami nem mellékes. Most az fog következni viszont, hogy elnézünk még erre, mielőtt elhagyjuk ezt a helyet. Megnézzük, hogy itt mi van. Így. Wow. Ja. Hoppá, itt lesz ez a cucc, amiről olvasgattunk. Csak az a baj, hogy még mindig... Aha, most már tudunk pihenni, nagyon jó. Akkor el is megyünk. El is megyünk nagy pihenőre. Először beszélünk Lezellel. It's been a long day. Better stop to rest. Bár lehet, hogy meg fog minket támadni, nem? Mindegy, beszéljünk vele. Konkrétan itt dobott ki a játék minket. Greetings. Nos, Lezel. Elmondjuk neki. 100,000 daggers pierce your brain as Lazelle's anger rises. Its lies ring so loudly, I hear them screeching from your head to mine. De buta vagy, Lezel. There is no secret. There is no plot. Tell me you don't trust it. Tell me you reject this abomination inside. Te jó, hogy lehet választani egy gonosz királynő és egy furcsa lény között egy dobozba. Eleget láttam ahhoz, hogy tudjam, Lakitban nem lehet megbízni. Silence follows, as loud as thunder, as heavy as lead.
I Sajnálom. will prove to the undying regent that my faith is steadier than even the throne of skulls that she sits upon. I will endure this test, and she will reward me. Then Jó, you will de understand. mit várunk Lezertől? You will see truth. I won't let my faith, my life, come to nothing. Egész életét királynőjének Her allegiance szánta. to her people may be stronger than her allegiance to us. Ezt mondom én is. Figyelni kell, mert még este megöli bármelyik karaktert, vagy ilyesmi. Your skull buzzes as the events of Crash Yillik flow from your mind into Lae'zel's. No, it can't be. All I have given you, my might, my trust, and you left me here to idle, for you to deny Hallod, my Lae'zel. venerated queen. I have wielded Vlaakith's fury as a blade, roared her wrath as a dragon, and you have rendered it all for naught. Now I will be branded as Sharlak, traitor, because you failed Vlaakith. My own people will hunt me. Had I been there, the Queen would have known my faith. I would have seen her bidding done. Annyira elvakítja a saját királynője iránti imádása, hogy teljes mértékben. Nem hisz nekünk sajnos. De ezt gondoltam úgy, hogy ez így fog történni. És ami megtudja, hogy elloptuk a tojást. Ez nem változtat semmin. Vlaakith azt akart, hogy mindannyian meghalljunk. I won't abide another word of this heresy. Silence! I must Befejezed. think. Azt mondtam Lezzel, hogy befejezed. I am Vlaakith's most loyal servant. She will not abandon me. Skva! The Sathisk. It might have killed you. I felt your torment. Someone must have tampered with it. An aberrance I can't begin to Ez comprehend. teljesen oda van. Sajnos nem képes megérteni, hogy a királynője lehet, hogy nem az összes Githyanki nyilván. Mert láttunk, ott voltak olyan Githyankik is, akik nem voltak gonoszak. De sőt, a valódi hercegük, aki az üstökössel jön, ugye, akiről olvastunk. Ott az a fiatal Githyank is azt mondta, hogy őt látja mi bennünk, mert hogy olyan jó szívűek vagyunk. És ez a Vlaakith, ez nem normális. There must be a Sharlak in this crash. A traitor. The sort that is hunted, slaughtered, and erased from our histories. Few would dare dishonor their queen. Fewer still would be so brazen. Vlaakith must have some purpose, some design I'm not meant to see. In my queen I trust. One day soon she will honor me for it. She must. Ezzel nem akarok semmi rosszat mondani, de a királynőd megfog és levágja a fejedet. Egy keltető egyetlen tojással? Kalir's clutch held 3 eggs, more or less. Though I've learned of crashes that harbored 100. A Githyankiek eléggé humanoidnak tűnnek. Hogyan fejlődtetek ki a tojásrakásra? Humanoid. How I despise the term. Githyanki are quite superior to humans. Our biology slates state that Githyanki came to lay eggs after we escaped Illithid enslavement and took to the astral plane. It's an asexual process, a favorable change by any estimation. Hideous to imagine a life where I couldn't partake in the pleasures of sex,
without the looming threat of bearing children. Förtelmes volt elképzelni egy olyan életet, ahol nem részesülhetek a szex örömeiben, a gyermekvállalás fenyegető veszélyei nélkül. Kivégző fektetés, kíváncsi vagyok a logisztikára. Shukiani. Githyanki Shukiani. chose Blackith herself to bear young. The queen assigns when and where they must lay, and how many eggs they must bear. The Shukiani pass their eggs in the material plane. In the astral, time barely passes. It is a meticulous process, carefully timed so that the eggs hatch at once. Rendben. Go on then. Az a helyzet, hogy van nálam egy tojás. Your mind connects with Lae'zel's, and together you envision the Githyanki disc. Another part of the Orpheus tale. Így van. This one has been translated to common. Fine. Na meséld el. The Prince of the Comet, Part 2. The Prince of the Comet, Orpheus himself, led his honor guard into battle. Their red dragons bellowed with righteous anger, and the heavens erupted. The glorious prince cried to all who could hear him, "Praise be to my mother Gith, the queen of the one sky, sacrificed to the hells by the renegade Vlaakith." But the true heir, the Prince of the Comet, could not overcome Vlaakith's knights and their ill-gotten worms. Mighty Voss, Gestil Kithrak, És lit akkor the astral sky aflame. When the ash had cleared, beloved Orpheus was gone. de mondja, hogy a szeretett Orpheus, a valódi örökös nem tudta legyőzni. Glorious prince. There's no greater crime than to exalt the pretender. Ugye, hogy ő nem hiszi el ezt a történetet. Ő azt hiszi, hogy ez csak egy mese. Szörnyű. Beszéljünk meg Shadowheart-tal, én azt mondom. Amúgy Gale-el is dumálhatunk, hát ha tud valami újat mondani. I think we taught that Inquisitor a very valuable lesson. Won't be ambushing anyone else in a hurry, or doing anything else, for that matter. Hát úgy érzem, ezt majd a stream végén megbeszéljük. Azokat a dolgokat. Time for a word. I can't believe I'm actually venturing into a Gith stronghold again, voluntarily. This had better pay off. I've seen them at work before. I wasn't alone in my mission. All those who were sent with me were slain by Githyanki blades. They must want that artifact back badly if they're dispatching red dragons in pursuit of it. But we cannot afford to lose it. I wish I'd never been sent on this mission. Yes. And she acts as Lady Shah's voice amongst mortals. She must be doing the Night Singer's bidding. I just don't know what it all means. All will be revealed in due time. I hope. Jó. Will is itt van még. Őt, amit szívesen visszalátnám a csapatunkba. Lest we suffer the full extent of Vlaakith's fury. Then we know our mission. All roads converge at moonrise. Oda viszont Willt fogjuk vinni. I was 11 when the Councillor spotted and slayed an assassin who stalked father from the shadows. I was 13 when she brought word of a goblin warband advancing on Rivington. Her keen scouting saved 100 lives that day.
The Councillor's loyalty to my father is beyond question. She's as steady as Tyr's heartbeat, as upstanding as the Sword Mountains. Father's at Moonrise Towers, and we need to save him. Így lesz, Will. We can't and we won't. Ketherick Thorm be damned. Jó. Most elég erős Gale. Elég erős lett Gale. De viszont Willnek most már azt hiszem, hogy tudunk adni egy pár olyan lótot. De igazából Will, ő varázsol, úgyhogy lényegtelen mi van nála. Azt nézem, hogy Willnek oda tudom adni ezt a kardot. Tudja használni. Nem jártas benne sajnos, úgyhogy nem tudja használni. Hát jó, akkor Will csak varázsolgatni fog. Majd, ha úgy adódik. Még itt van Arabella, vajon beszél velünk? Most nézzük meg. I don't believe it. They can't be. Breathe, child. Resist not the winds of change. Let them carry thee. No. Listen. Dost thou not hear it? Where creation meets ruin. Wow. Where morning meets midnight. The root Ez mi a volt? balance. They're dead. I can't. Balance. Your very soul is tangled in shadow. Arabella's magic, wild as cursed briar. Her talent is now yours too. Wow. The girl must learn the ways of the arcane. Valami újat kaptunk, valami újt. A lánynak meg kell tanulni a varázslatos dolgokat, de nem maradhat itt. Miért nem? Arabella holds a power beyond reckoning. A pusztuló That erdőé. of the decaying forest and the seedling that bore it. But it is unbalanced. Her yoke is already heavy. If she walks thy path, it will surely break. Hűha. Arabella will depart once thou dost leave these accursed lands. She will find her way safely. Thus, Ha Withers mondja. Bowman, you're making me leave. Bone Man, csontember. fear not, girl. The weave knows thy purpose. It will guide thee, if thou dost listen. Ne félj, kislánya. Szövej és ismerj a célodat. Vezetni fog téged, ha hallgatsz rá. Nem foglak elküldeni. Thou must. I...